a mesemondó. Hans Christian Andersen modern klasszikusai. Kis Ida virágai. És most mesélek nektek egy kislányról, akit úgy hívnak, hogy Ida. Idáról és az ő virágairól. Ez összesen 16. Kitűnő. Mára be is fejeztük a tanulást. Várj még, Karl! Meg akarom mutatni a virágaimat. Elalszol, Sophie. Ó, és te hogy vagy, Tim? Jaj, ne! Mi történt velük? Mondja, fiam, mit tanított ma a kislánynak? Összeadást meg helyesírást. Jó, jó! Azok nagyon fontos dolgok. És olvastam neki ebből a mesekönyvből. Haszontalan vacakságokkal tömted a fejét? Miért? Néha olvashatna maga is, és akkor megtudná. Meg annyi ostobaság. A virágaim! Nézd, mi történt velük! Végleg kimúltak, nem igaz? Mégis mire számítottál? Tudod, hogy előbb-utóbb mindegyik meghal. Ne hallgass rá, Ida. Nem haltak meg. Épp csak hervadoznak. Tudod, miért hervadoznak, Ida? Tegnap este a virágok bálon voltak. Nem csoda, ha most fáradtak. De a virágok nem tudnak táncolni. Dehogy nem tudnak. Mikor leszáll az éj és mindenki alszik, előbújnak és táncolnak. Szinte minden éjjel bál van náluk. Komolyan? Hol báloznak éjjelente? Ismered a városkapun túl lévő kastélyt? Ahol nyaranta a király lakik. Ahol a szépséges kert tel is tele van virágokkal. Persze, hogy ismerem. Tegnap kint jártam a kertben, de az összes levél lehullott a fákról, és egyetlen szál virág sem volt. Így van. Vajon hova mehettek? Mindannyian a kastélyba mentek, mert ott szoktak táncolni. Télen, amint a király meg az udvara beköltözik a városba, a virágok beszaladnak a kertből a kastélyba. És milyen boldogok voltak! Tündéri muzsika? Elbűvölő, bár kisé altató és lassú. Ó, hallgass el, kérlek! Próbáljuk élvezni a zenét. Mi nem táncolunk? Nem, mi nem! Értitek? Így mindjárt jobb sokkal. És így táncolják végig az éjszakát. Pontosan. De tudod, óvatosnak kell lenniük, mert az öreg inas ellenőrzi a palotát. A hátam, a vállam, a ropogó csontjaim, a vállam, a hátam, a fájó térdem. Ó, hát ez mi?
Fura. Egyre különösebb és különösebb. Csodálatos. Úgy látszik, már az elmém is elborult. Megint kezded, Karl? Folyton buta képzetekkel tömöd a kislány fejét. Még hogy táncoló virágok. Lehet, hogy képzetek, de ki állítja azt, hogy buták? Hiszen ez a napnál is világosabb. Akinek van sütnivalója, tudhatná. Na, megyek sétálni. Nos, Ida, most nekem is mennem kell. Kérlek, ne felejtsd el a leckét. Holnap reggel találkozunk. Viszlát holnap, Karl. Oh. Ne haragudj rám, Sophie. De ma éjszaka máshol kell aludnod. A virágoknak kényelmes helyen kell pihenni. Meg is vagyunk. Így mindjárt kellemesebb, ugye? Hoztam nektek teát, hogy meggyógyuljatok. Jó éjszakát! És ha táncolni mentek éjjel, ne fárasszátok ki magatokat, mint a múltkor. Rendben? De a kis Ida nem tudott elaludni azon az éjjelen. Folyton azon járt az esze, amit a tanítója mesélt neki a táncoló virágokról. Aztán végre elaludt. Mi lehet ez? Gyertek, lányok! Különösen ti! Gyertek, táncoljatok velünk! Milyen bájos vagy! Mit csináltok? Táncoltok? Engem miért nem hívtatok? Örömmel felkérem táncolni, hölgyem! Nos, felkérhetem? Nem, nem, uram! Gyerünk, lányok, táncoljunk! Hagyjatok békén, mindannyian! Azt reméltem, egy gálás lovag a segítségemre siet. Sajnálom, hogy nem felelünk meg neked. Mondjátok, miért foglalkoztok velem? Nekünk adtad az ágyadat, ami igazán kedves volt tőled. Nagyon hálások vagyunk, de tudnod kell, már nem élünk sokáig. Holnapra mind elhervadunk. Nem tudtam. Milyen szomorú. Légy szíves, holnap kérd meg kis Idát, hogy temessen el minket a kertben. És akkor újra éledünk jövő nyáron. És még ennél is szebbek leszünk. Természetesen szólok neki. És most táncoljunk! Szent ég! Milyen iszonyúan hangos ez a zene, nem? De hát nem szörnyű. Hát nem gyönyörű. Hölgyeim! Ideje táncolni! Hagyj végén, te bolond! Táncolhatnál máskor is, hiszen tudsz te táncolni. Oh,
Te jössz! Mindenki táncoljon! Mindenki! Valót számomra. Kis Ida azon töprengett, vajon nem csak álmodott-e? De azután rájött, hogy nem álmodott. Egyáltalán nem. Ma eltemetlek titeket a kertben, és akkor újra élettek jövő nyáron, és szebbek lesztek, mint valaha. Hát, ti mit csináltok? Eltemetjük a virágokat, azért, mert akkor később újra élednek. Eltemetitek még, hogy újra élednek? Temesd el őket, ha akarod, de sosem támadnak fel. Ostoba kislány! Ne hallgass rá. Idővel te magad is rájössz, milyen nagyot tévedett. Úgy is volt, a tanácsos tévedett. Ida látta, amint a virágok évről évre visszatértek, és minden évben egyre szebbek lettek. A borsó szemherceg kisasszony. Nos, ugyanebben a kastélyban élt egy herceg, aki igazi herceg kisasszonyra vágyott. Már itt is. Bár ránézésre nem feltételeznék róla. Túl kövér. Nézze, felség. Túl sovány. Ó, kérem, felséges úr, nincs tovább. Bemutattuk az összes herceg kisasszonyt a szomszédos királyságokból. Drágám, hallgass jó anyádra, kérlek. Ha nem találunk mielőbb feleséget neked, sosem halljuk majd az apró üvegpapucskák csilingelését. De ezek közül egyik sem felelt meg. Az igazit akarom, akiben van valami különlegesség. Nagyszerű. Szűkítenünk kell a kört, ugye? Rendben, apám. De elég a kuzinokból, jó? Ha megnősülök, szerelemből akarok nősülni. Egy királyfi, aki idegen lányt akar feleségül venni. És szerelemből? Honnan veszed ezeket az ötleteket? Drágaságom, hol találhatnánk ilyen lányt neked? Tudni fogom, amint meglátom őt. Oly sok ismeretlen ország és királyság van a világon. Talán ott él valamelyikben az én igazi herceg kisasszonyom. Ha te és jó apám szerettek engem, nem kényszerítetek rám senki mást. Legyen, ahogy akarod, indulj! A nagy feleségkereső útra, a világ négy sarkába, és azon túl... Tessék? Már megbocsáss, drágám, de... Elment a felséges eszed? Csődbe viszed a királyságomat! Utód nélkül a királyságodnak amúgy is vége, drágám! Teringettét! Hát legyen! Nem értem. Ezek a mai gyerekek. Én a szülőket okolom, felség. És ezzel a herceg elindult bejárni a világot. Sok herceg kisasszonyt látott, de vajon melyikük az igazi? Hisz még ő sem tudja megmondani, kit keres. Túl magas! Túl alacsony! Ah.
hogy lehetne bármelyikükben is megtalálni azt a bizonyos különlegességet, amikor a herceg sem tudja, mi az? Nos? Túl nedves, túl buborékos. Megjöttek! Gyorsan, a kapukat! 4 hosszú év után! Nos, fiam, hol a szerencsés lány? Hadd lássam! Mind herceg kisasszony volt, de egyik sem az igazi. A szobámban leszek, és boldogtalanul élek tovább. Ennek cseppet sem örülünk. Tehát a herceg nagyon bánatos volt, mert nagyon vágyott már egy igazi herceg kisasszonyra. Bár egyesek szerint csak is magát okolhatta. Öt éve imádkozunk azért, hogy megtaláljuk neki az igazi herceg kisasszonyt, akiben megvan az igazi különlegesség. Az udvaroncok, a lovagok, a cselédek. Az egész népen mind-mind elhagyott bánatában. Hálátlan népség, mondhatom. Nem hibáztatom őket. Mi lesz így a királyi családdal? Ne búsulj, drága feleségem, ki tudja. Hát ha az igazi herceg kisasszony olyan, mint az üveghintók. Egy évig is vársz egyre, aztán 3 jön egyszerre. A kormányt hibáztatom, felség. Vajon ki kopog ilyenkor ének évadján? Na, mire vársz, nyiss ajtót! A hátam, a csontjaim, a ropogó ízületeim. Jól van, megyek. Ez mindig hatásos. Manapság nem lehet személyzetet találni. Mindent magamnak kell csinálnom. Nyitom! Jó estét! Véletlenül nem herceg kisasszony vagy leányom. Úgy értem, igazi. Dehogy nem. Hát te nem tudod? Minden divat követő igazi herceg kisasszony átázott rongyokat visel az idén. De most elég a hülye kérdésekből, inkább engedj be! Köszönöm. Hideg van odakint. Megmutatnád, merre van a konyha, kérlek? Éhen halok. Ahogy mondtam neked, drágám, képzeld, dőfös is, meg kevés is. Amilyen egy igazi herceg kisasszony. Jó, majd meglátjuk. És most hol van? Fürödni akart. Ezért beküldtem a herceg kisasszony lakosztályba. Tudod, amit az új szárnyban építettünk. Hát, ha egyszer végre. Szabad! Jó estét! Remélem, nem baj. Kölcsön vettem néhány ruhát a szekrényből. Hát, nem megmondtam neked. Nem érdekel, milyen gyönyörű. Eddig csak az időket pocsékoltuk az összes bemutatott herceg kisasszonnyal. De drágám, ígérem neked, kiderítjük, hogy igazi herceg kisasszony-e, akiben megvan az igazi különlegesség. Tényleg? Hogy? Hát nem tudtad, drágám, létezik egy próba. Próba? Milyen próba? Sajnálom, ez államtitok, de tökéletesen biztos. Mi vesztenivalód van? Na jó, de nem ígérek semmit, anyám. Fáradj be!
elég az ágyazásból, szívem. 20 matrac és 20 pehelypaplan elégnek kell lennie. Jaj, a hátam, jaj, a fájó térdem. Ráadásul most tényleg komoly. Jól feltornyoztátok az ágyneműt, nem? Nos, egy jó családból való lánytól nem várhatjuk, hogy egy kemény matrac nyomja a bársonyos hátát, meg az érzékeny bőrét, mivel te igazi herceg kisasszony vagy, igaz? Apám is ezt szokta mondani. Mász fel szépen! Ez az aprócska borsószem majd eldönti a kérdést egyszer és mindenkorra. Így. Aztán, ha sikeresen átmész ezen a próbatételen, talán hamarosan a menyemnek szólíthatlak, lányom. Szép álmokat. Átmegy. Remélem. Különben nincs vége kínjainknak. Milyen próbatételen? És mi van, ha nem megyek át? Ó, azt hiszem, tériszonyom van ide fent. Jó reggelt, drágám. Mondd csak, jól aludtál az éjjel? Hát, nem jól. Ami azt illeti, le sem hunytam a szememet. Tudtam! Érezte az apró borsó szemet 20 matracon és 20 pehelypaplanon keresztül. Csak is egy igazi herceg kisasszony lehet ennyire érzékeny. Bizony, most hogy mondod? Valami rettenetesen nyomott. Kék-zöld vagyok mindenütt. Hallottátok? Mindenütt kék és zöld, csodálatos! Káprázatos! Átment a próbán, átment! Átmentem? Igen, leányom. Biztos, hogy nem volt nevetségesen könnyű a próba, csak azért... hogy megházasítsatok? Bíz bennem, fiam! Ez a próbatétel olyan hallatlanul bonyolult volt, hogy én még mindig nem értem. Biztos nincs meg benne az a különlegesség, ami... Elég! Nekem ebből elegem van! Vagy mégis? Az sem érdekel, ha valódi királyi párral állok szemben. Nem vagyok játékbaba, akit felöltöztettek, és húzigáltok ide-oda. A fiatok pedig egy elkényeztetett nyomvat kis... Felség? Ők jót akarnak, hidd el. Ha elkényeztetettnek tűnök, az azért van, mert már rég feladtam, hogy megtalálom az igazit. Azt a lányt, aki nem törődik az udvar véleményével. És természetes... Lehet, hogy most is álmodom csak. Megcsípem magam, vajon valóság-e? De akkor lehet, hogy sosem látlak többé. Valódi vagyok. Mondd, hozzám jössz feleségül? Nem is tudom. Olyan váratlanul ért. Hurrá! Érzem, hogy pompás esküvő lesz. Persze, udvarolhatok előbb, ha akarod. Én türelemmel várok, amíg átgondolod a dolgot. Kéretem a kincstárnokot. Ő az egyetlen, aki emlékszik még, merre vannak a mesés ékszerekkel teli szobák. A jövő hét megfelel az esküvő. Jól vagy, gyönyörű? Már csak egy röpke óra, felség! Nos, minden jó, ha jó a vége. Köszönet érte ennek az aprócska borsószemnek. Áruld el, drágaságom! Mi lett volna, ha nem megy át a próbán? Folytattuk volna a végkimerülésig, újra és újra, egészen addig, amíg átment volna. Csak kevesebb matraccal és nagyobb gyümölcsökkel. És így a herceg végre megtalálta az ő igazi herceg kisasszonyát. Azt, aki önmagáért szerette. A Borsószem múzeumba került, ahol ma is megtekinthető.
És ez az igaz mese vége. Magyar hangok. Mesemondó Balázsi Gyula, Ida Fés és Bea, Karl Seder Gábor, Borsószemherceg kisasszony F. Nagy Erika, Herceg Luxádám, Udvaronc Lázár Sándor. További magyar hangok: Várkonyi András, Peratin Gábor, Kofler Gizi, Gubányi György, Kevicki Szilvia. Magyar szöveg Markó Beáta, hangmérnök Jung Norbert és Hérincs Dániel, szinkronrendező Gömöri V. István. A magyar változat a Minimax megbízásából a Subway stúdióban készült. Produkciós vezető Kicska László. Mesemondó. Hans Christian Andersen modern klasszikusai. Fülemüle. Ez az eset Kínában történt sok-sok évvel ezelőtt. Éppen ezért érdemes meghallgatni, mielőtt feledésbe vész. A császár palotája volt a legszebb a világon. A legtörékenyebb porcelánból készült. Ezüst csengők csüngtek a virágokon, hogy mindenki észrevegye őket. A császár kertje olyan nagy volt, hogy még a kertész sem tudta, hol ér véget. Kis barátunk a fülemüle. Dala egyszerű, mégis örömteli. Mellette még a császár kertje is egy kicsit unalmasnak tűnik. De drága nagyapa, minden este ugyanezt mondod. Azért, gyermekem, mert ez minden este igaz. Sok idő után végre megszállt az ihlet. Megírtam egy vers, mely méltó japán önszeretett császárához. Egy vers, mely mindent elmond. A kínai császárnak és kincsestárának legszebb dísze a fülemüle éneke. Kész. Na milyen? 3 egész sor, 8 teljes év alatt. Túltettél magadon, mester! A világon sok tudós írt könyvet a kínai császár csodálatos palotájáról és kertjéről. És a fülemülét mindenki kiemelte. A költők érzelmes ódákat írtak érzelemteli daláról.
A könyvek bejárták a világot. És idővel... A kínai császár palotája a világ egyik csodája. Jó, igen, jó. A könyv, amit a japán császár küldött, kimondottan tetszik. Lapozz! Ó, egy vers! A kínai császárnak és kincsestárának legszebb dísze a fülemüle éneke. Fülemüle? Milyen fülemüle? Létezik ilyen a kertemben? Nos, beszéljetek! Tüstént vagy meglesztek taposva? Felség, ez a bizonyos... Fülemüle még sohasem tette tiszteletét felséged udvarában. Az nem számít, kamarás. A japán császár szerint van egy kincsem, amiről én semmit sem tudok. Lapozó! Csapd be a könyvet, hogy mindenki tudja, dühös vagyok! Ígyni! Az én fülemülém énekelni fog nekem még ma este, vagy az egész udvart megtapostatom rögtön vacsora után. És aztán az egész udvar megtapos téged. Igen, bőkező büntetés dicsőségettől. De nem lesz rá szükség. Felkutatom ezt a híres fülemülét. Még ma este láthatja felséget. Akkor is, ha az életembe, vagy a szolgák életébe kerül. Semmi esély. Bejártuk az egész palotát. Nekünk annyi, kitömöm a ruhám jaggyapjúval. Nem. Yeti szőr a sóingek, 4 réteg, csak azt tompítja a császári megtaposás erejét. Mindez egy nem létező madár miatt, amit egy buta japán költő kitalált. Ki hallott már fülemüléről? Ez nevetséges. Abszurd! Ostobaság! Elnézést. Azt mondtam, elnézést. Nem hallottad a kamarás szolgáló? Azt mondta, pi? Igen, hallottam, de a pi egyáltalán nem jelent semmit. Nem jelent semmit, de hogy is nem jelent? A pi mindent elmond. Azt jelenti, mi az udvar úriemberei vagyunk. Te meg csupán egy parasz szolgáló lány, aki nem méltó rá, hogy beszéljünk veled. Úgyhogy tűnés innen. Éppen ezért. Pi! Nekem mindegy. Csak azt hittem, érdekli magukat ez a fülemüle. Mi? A fülemüle. Jól ismerem. Nagyapával minden este hallgatjuk csodás énekét. Drága konyha segéd, elviszel minket a fülemüléhez? Talán. De gorombák voltak velem. Még egy egyszerű szolgálólány is tudja, mi az udvariasság. Akkor... Bocsánatot kérek. Ez egy hosszú nap volt. Szóval, hol ez a fülemüle? Az előbb még azt mondták nekem, pi! Udvaroncok, tapossátok meg egymást megbánásotok jeléül! Hogyan? Ne! Várjon! A facipőtökben is nincs párnázott alsóruha. Most! Igen, méltóságos uram. A bordám! Veszém! És most, kedves konyhasegéd, vigyél a fülemüléhez. Vezess engem, és itt a palotában tisztelni fognak téged. Ah!
Ó, hát itt a fülemüle. Igen erős a hangja. Ilyen kis állathoz képest. Hát persze. Tudtam, hogy már hallottam énekelni. Az csak egy egyszerű tehén. Induljunk, még sokat kell mennünk. Na ez már a fülemüle. Milyen gyönyörű az éneke. Igen, fenkölt. Mintha apró csengettyűk szólnának. Nem, azok csak békák. Lehetséges, hogy önök, az udvar emberei még sohasem jártak vidéken. Ezt még én is tudtam. Igen, én is. Hogy fülemülét mondtam? Úgy értettem, békák. Persze. Ott van, hallgassák, ott fent. Mi? Az a pindurka madárka? Milyen közönséges. Soha ne ítéljen első látásra. Fülemüle, ne haragudj, de a császár szeretné, ha énekelnél neki. Na hát, én ilyet még életemben nem hallottam. Éljen a fülemüle! Drága kis fülemüle, a császár el lesz bűvölve csodás énekettől. Kérlek, jöjj el ma este az udvarba, és énekelj a császárnak. A legszebb dal, amit életemben hallottam, fülemüle. Megjutalmazlak egy aranyláncocskával, amit majd a nyakad körül hordhatsz. Köszönöm, nem. Könnyeket csaltam felséged szemébe, ez bőven elég jutalom számomra. A fülemüle szenzációt keltett. Az udvarhölgyek úgy próbálták utánozni, hogy gargalizálás közben énekeltek. És ha két udvaronc találkozott... Füle! Müle! Nem tűnik nagyon boldognak, pedig ő a császár kedvenc madárkája. Talán honvágya van. Nem nagyon élvezheti, hogy csak naponta kétszer viszik friss levegőre. A szalagoktól meg nem tud szabadon repülni. Lám, hiába a hírnév. Az aranykalitka is csak kalitka marad. A fák között szebben cseng a dala. A virágok is szebbek csengő nélkül. Újabb ajándék a japán császártól felséged számára. Azt írja, hogy az ő kis udvari fülemüléje igen szegényes a kínai császáréhoz képest. Nem is tudom. Nézd a sok gyémántot és zafírt. Bűvölő, az én fülemülém egyik dalát énekli. Énekeljenek együtt. Milyen duett lesz ebből? Csodálatos!
csodálatos! Alig lehet őket megkülönböztetni, csak az új fülemülém kevésbé szürke és unalmas. Ez a madár méltó egy császárhoz. Énekelje el megint, most már egyedül. Újra, még! Énekelje el megint! Ah, csodálatos! Nem unja meg, és nem fárad el! Valóban, felséges uram, és mindig ugyanúgy énekli. Így tudni lehet, mi következik. Igen. A másik dalolás közben találja ki. Valóban, felséges uram. Nézzük, fel tudja-e venni a versenyt ezzel? Nos, hová lett? Bocsánatát kérem, felség, de eltűnt. Eltűnt? De hova? Elrepült. Vissza az erdejébe, azt hiszem. A hálátlan madár. Igen, igen, hálátlan madár. Hogy merészeli? Nincs oka az elégedetlenségre, felség. Hiszen most már egy sokkal szebb fülemüléje van, mint eddig volt. Ez nem csak külsőre sokkal szebb, de... Még belsőre is. Belenézhetünk, és megcsodálhatjuk, hogy az ember milyen ügyesen utánozza a természetet. Sőt, még javít is rajta. Úgy viselkedik, ahogy mi akarjuk. Újra, meg újra, meg újra. Ez a madár akkor énekel, amikor ön akarja, és soha nem lesz hálátlan vagy hűtlen. Sőt, mi több, szemben az eredetivel nem rejti titok a működési elvét. Igazad van, ez az új fülemüle a leges legjobb. Úgy van. Ilyen. Én is pont így gondolom. Ezt megúsztam. Jövő vasárnap bemutatjuk a népnek az új fülemülémet. A régit meg száműzöm mindörökre a birodalomból. Bölcsességet határtalanul éles elmére vall. Te meg mehetsz vissza a konyhára. Én? Én mit vétettem? Ilyen hálátlan volt a császár és az udvartartása. Érted, mire gondolok, nagyapa? Értem. Nagyon szép az a műmadár, és hasonlít is az eredetire. De valami mégis hiányzik belőle. És így... Az arany fülemülét kinevezték a hálókamra birodalmi főénekesévé. Még nem egy évvel később... A fülemülém! Mi történt vele? Én... fogalmam sincs, felséges császárom. És? A sok könyv, amit róla írtál? A könyv? Én csak arról írtam, hogy miért jobb a fém fülemüle az igazinál, nem a működésükről. Azonnal hívom az udvari orvost. És talán az udvari óraművest is. Nos, a rossz hír, hogy elkopott. Úgyhogy évente csak egyszer szabad énekeltetni, felség. És mi a jó hír? Hogy sok szép fényes alkatrész maradt belőle. Eltelt 5 év, és nagy gyász borult az országra. A vigaszt nyújtó arany fülemüléje nélkül becsült császárunk súlyosan megbetegedett, és néhány órán belül biztosan meg is hal. Kár,
A taposást leszámítva, nagyon kedveltem. Bár csak bírta volna még egy kicsit. Az utódja állítólag csak 7 éves. Tehát érdekes idők jönnek számunkra, az már biztos. És mindez egy elromlott játék énekes madár miatt. Nem értem. És a kevésbé jó tettre, a felépített kórházakra, és az ott kezelt törött bordákra, amik az általad elrendelt toposástól voltak. Nem! Énekelj, aranyfülemüle, énekelj! Ajándékokkal halmozlak el! Énekelj, hálátlan madár! Énekelj! Ideje emlékezni a jó tettre, és a kevésbé jó tettre. Honnan tudhattam, hogy tényleg megtapossák őket? Hiszen nem gondoltam komolyan, én csak vicceltem. Semmi humorérzék nincs bennük. Menjünk haza. Nem bújik elő. És ezt meg is lehet érteni. Csak még egy kicsit, nagyapa, kérlek! Fülemüle! Fülemüle! A császárnak szüksége van az énekedre, és mindannyiunknak! Nem vagy valami bőbeszédű. Nem sokkozunk egyet, hogy gyorsabban teljen az idő. Mondd, mire vársz? Gyerünk, essünk már túl rajta. Vigyél oda, ahonnan nem tér vissza halandó. Köszönöm! Köszönöm! Hogyan hálálhatnám meg ezt? Már megkaptam a jutalmamat, felség. A könnyek, melyeket ejtettél, mikor énekeltem, megörvendeztetik egy énekes szívét. Kérlek, maradj velem, fülemüle! Ha akarod, darabokra töröm azt a mi haszna műmadarat! Ezt ne tedd! Nem tehet semmiről. Inkább vigyázz rá. Tudod, én nem szeretek ketredben lakni. Szabadnak kell lennem, vagy az énekem nem lesz boldog. De ne aggódj, amikor csak tudok, énekelek neked. Eléneklem, hogyan él a néped a világban, a finom palotádon és a takaros kertjeiden túl. A szegény halászoktól a szerény szolgáló lányig. A jó tettekről, amiket a nevedben hajtanak végre, a taposásokról. De ígérj meg valamit. Bármit! Ne szólj senkinek, hogy egy kis fülemüle mindent elmond neked. Úgy sokkal jobb lesz. Bekövetkezett. Hallottam, hogy a császár éjjel magában beszélt. Az udvari orvos szerint ez a vég biztos jele. Az nem olyan biztos. Én a fülemüle dalát hallottam. Jó reggelt mindenkinek!
csodás napunk van, igaz? Te honnan tudtad, hogy meggyógyultam, gyermekem? A fülemüle eldalolta. Valóban? Micsoda véletlen. Megmutathatnád, hogy merre lakik? Ha? Képzeld el, évek óta nem sétáltam már az országban. És ez egy igaz történet. Magyar hangok. A mesemondó Balázsi Gyula. A halász unokája Fésűs Bea. Halász Úri István. További magyar hangok. Faragó András. Lázár Sándor. Kevicki Szilvia. Papucsek Vilmos. Atomik Viktória. Gubányi György. Martin Adél. Gyevált Otto. Magyar szöveg Lovász Ágnes. Hangmérnök Jung Norbert és Hérincs Dániel. Szinkronrendező Gömöri V. István. A magyar változat a Minimax megbízásából a Subway stúdióban készült. Produkciós vezető Kicska László.